Csapunk egyet. És akkor iRobot? Te én így jól ülök? Teljesen. Aki karót nyelt, olyan vagyok. Az nem baj. Az a jó. Tudom, hogy kényelmetlen, de az a jó. Mehet? Jó lesz. Oké. Soros. Mire gondolsz azáltal, hogy azt mondjuk otthon sem vagyunk? Ez nem volt jó szerintem. Ez nem volt jó. Tessék. Mindennapjainkban egyre nagyobb szerepet. A mindennapjainkban egyre nagyobb szerepet kapnak a háztartási robotok. Mit is jelent ez tulajdonképpen? Hát, hogy például 10-15 évvel ezelőtt nehezen tudtuk volna elképzelni, hogy egy mosogatógép alapfelszereltséget jelent egy konyhában, vagy egy mosógép, például arról már ne is beszéljünk, hogy az már teljesen az életünk része, mosogatógép is mára, és így finoman 4-5 év alatt, az elmúlt 4-5 év alatt bekúztak a robotporszívók és a felmosó robotok is az otthonunkba. Elmondom majd mindjárt még egyszer, jó? Jó. Így nem kell ezzel foglalkoznunk, és a porallergiások sokkal könnyebben vesznek levegőt otthon is. Milyen hülyeségeket mondok? Sokkal könnyebben vesznek levegőt otthon. Tényleg? Hát ez...